Hát egyre népszerűbb a padel, azaz a tenisz és a fallabda ötvözésével létrejött sport Magyarországon, olyannyira, hogy már ifjúsági Európa-bajnokságot is rendeznek Budapesten. Erről beszélgetünk most Kerekes Péterrel, a Magyar Padel Szövetség elnökével, Weidinger Gergő padeledzővel, valamint Herendi Gábor filmrendezővel. Jó reggelt, szervusztok, köszönjük szépen, hogy itt vagytok. Tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy pillanatok alatt lett népszerű ez a sportág Magyarországon. Miért? Annyira szerethető? Hát 7 év telt el, mióta megjöttünk. Az pillanatok alatt. Igen. Rendkívül szerethető, hiszen társasági, 4-en játsszák. Nagyon játékos, hiszen a falakról lepattanó labdát is meg lehet játszani. Egészséges és viszonylag könnyen tanulható, és ezért szeretik ennyien. Milyen adottságok és milyen képességek kellenek ahhoz, hogy valaki igazán produktív legyen ebben a sportban? Ugye Gergő edzőként van jelen most. Hát mindenképpen jó labdaérzék, nagyon jó alapot szolgál az, hogyha valaki teniszből érkezik, tehát nálunk a játékosoknak a döntő többsége az korábbi teniszező, és így nyergelt át a pádelre, de talán a jövő nálunk, ami a környező országokban már előrébb járnak ebben, hogy már egészen kiskortól pádellel kezdenek, és nem teniszből jönnek át. Tehát kicsit más a mozgás, kicsit más a játék, a mentalitás, az ütő, a labda, a falak, ugye teniszben nincsenek, szóval ez sokkal játékosabb, ahogy Péter is mondta, de tényleg könnyen tanulható. Hát azt nem tudom, hogy Gábornak a hátizsákjában volt-e teniszütő, de az, hogy rengeteg szuper jó film, meg most is majd egy következik van, az biztos. Te miért szerettél bele? Én is a teniszből jövök, sőt a squasht is kipróbáltam. Van teniszütőd, így van. Elképesztő könnyen lehet eljutni odáig, hogy nagyon élvezd a játékot. Aha. Tényleg az nagyon fontos ez, hogy 4-en játsszuk, tehát hogy egy nagyon jó társasági időtöltés, és én tényleg beleszerettem ebbe az egészbe, és mindenkinek nagyon ajánlom, mert rendkívül jó mozgás. Az én koromban már arra is oda kell figyelni, hogy mennyire kínozza meg az izületeket, és ilyen szempontból is nekem nagyon fekszik, mert semmiféle problémám nincs azóta, amióta áttértem a teniszből. Ez zene füleiteknek, fiúk, nem? Igen, amit Gábor mond. Ez nem is feltétlenül egy tréning, hanem ez egy ilyen jó időtöltés azokkal, akikkel együtt játszhatjuk. És hát nagyon, nagyon izgalmas, és borzasztó intenzív is tud lenni. Tényleg hetente 2-3-szor járok padelezni, mert ilyen lételememmé vált. És hogyha valakinek nincsen még 3 barátja, akivel együtt edzhet, akkor mit évő legyen? Klubokban úgy szokott működni, hogy van egy meccsszervező, akinek ez a dolga kivezetten, hogy összehozza körül egy szinten lévő játékosokat. Meg vannak applikációk is most már, ahol besorol tudásszinteket, mint a golfban is például van ilyen, és sokszor olyanok a játékozók, akit nem is ismer, és így alakulnak ki barátságok például. Ez egy nagyon-nagyon közösségépítő sportág. Igen, azt mondtam nektek, hogy a férjem Afrikában űzi ezt a sportágat, és elképesztően népszerű ott ezen a környéken, mert hogy így kevés a jó játékos. De azért ti is mondtátok, hogy nem kell olyan nagyon sok idő, hogy az ember elmélyüljön ebben a sportban és mozgásformában. Nem, tényleg körülbelül egy olyan 20 edzést, hogyha valaki vesz, akkor azzal már el lehet olyan szintre jutni, hogy élvezze is a játékot. És nagyon kell bírni szuflával? Érdekes, hogy talán kevésbé, mint a tenisz. Ugye 4-en játsszuk, mert ez csak páros sport. A teniszt ugye lehet egyéniben is játszani, kisebb a pálya, kevesebbet kell talán mozogni, más a mozgáskultúra, mint a teniszben. A labdamenetek hosszabbak, az kétségtelen, de én azt gondolom, hogy fizikálisan talán kevésbé megterhelő. Mindjárt rátérünk arra, hogy ifjúsági Európa-bajnokság is van, és ez mennyire megtisztelő Magyarország számára, de Gábor, hogyha erre a vonalra csatlakozunk most, amit Gergő mondott, megszoktál nagyon izzadni, vagy inkább élvezed? Nem, inkább élvezem, tényleg. Fontos kérdés. De az jót tesz szerintem a szervezetnek, hogy egy kicsit megdolgozódik, nem tudom, tehát most nem mondom, hogy csontszárazon jövök le a pályáról, de nem mondom, hogy egyszerűen szerintem a borítás is olyan, ami nem kínozza meg annyira az ember ízületeit, mint esetleg a salak vagy a squashba a parketta, az tragédia. És akkor most beszéljünk az ifjúsági EB-ről, mert azért biztos vagyok benne, hogy sokakat megérintett már itt Magyarországon is ez a sportág ahhoz, hogy pont az EB-t ide szervezzék. Igen, mint a szövetség szempontjából minden évben szeretnénk egy óriásit dobni, hogy minél több ember ismerkedjen meg vele, és nekünk a stratégiailag legfontosabb a ifjúság, hiszen ők a jövők.
és Sokat tehetséges játékos itt Magyarországon? nagyon sok, de sokkal több kell még, tehát sokkal nagyobb bázis kell kialakítsunk, és az egyik gondolatunk, hogyha idehozunk egy ilyen versenyt, akkor lássák a fiatalok, hogy ez mennyire komoly, hogy hány jönnek ide, itt van 390 gyerek, nemzeti mezben, zászlóban, edzőkkel. Hol láthatják ezt? 4 különböző helyszínen van, a Bravos Pádelklubban Szentendrén, a GS-ben a Római parton, a Premier Pádelben Nagyréten és a BVSC Zuglóban. Tehát olyan sok pálya kellett, hogy 4 helyszínt kell találjunk ennek 390 gyereknek. És ezek a pályák folyamatosan szaporodnak, tehát hogy ahogy a fókuszba kerül ez a sportág, úgy bővítitek is? 4 éve 3 pálya volt Magyarországon, most már 80 fölött vagyunk. Ez komoly, ez az igényeket is mutatja gyakorlatilag. Abszolút, igen. Azért a kísérőknek is, akik nem feltétlenül a padel iránt érdeklődnek, majd nyilván szerveztek olyan dolgokat, amik őket érdekelhetik. Mindenképpen, de szerintem maga a játék az annyira szórakoztató, hogy úgy élvezhetik, de megismerkedhetnek edzőkkel, megismerkedhetnek az ütőkkel, tehát ki tudják próbálni, amint van pálya, fölmetnek a pályára, de szerintem a legnagyobb élmény az, hogy látni ezt a elképesztő pozitív gyermek örömöt, ami itt folyik, és ahogy ezek a gyerekek megismerkednek egymással, tehát most alakulnak a kis közösségek, WhatsApp csoportok a gyerekek között. Hát és ahogy mondtad az elején, 7 évvel ezelőtt hoztátok be, igen. Nem tudom hány pályával indult, most már több mint 80 van, és most már ebbe is van. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Gáborra nézek, mert ő meg november 21-én egy másik fajta nagy megmérettetésben is részes, hogy jön az új film, de szerintem arra még beszélünk, hajrá. Kapcsolódik a sporthoz, futni mentem november 21-től. Várunk vissza ezzel a témával kapcsolatban is. Köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük.